Én Dodó XD vagyok, és ez a Sky PvP sorozatomnak az első része. És persze én vagyok ez. Ezek ócska cuccok rajtam. Hát azon beszeretném mutatni, hogy ezen a szerveren játszok. Ilyenek a cuccaim. Magyarul vélesség 5, vélesség 4. Na mindegy, ez csak egy cucc. Na, hát ezen a szerveren nagyon sokan nem szeretnek, mert erős vagyok. Hát de ez van. Az a csávó is köztük van. Amúgy itt van az aranyalma, ott fölül ott 100 dolcsi 5 darab. Na, kívánjatok sok sikert. Amúgy majd megöljem? Oh! Normális vagy? Jézusom, neki menjek? Hülye vagy. Hát hallod, sírni fog, hogy megöltem. Stevie köszönt. Mert azt hiszi, szövőbe vagyunk mi. Dévad. Na mindegy. Lemegyek az NPC-be? Mi ez a lag? Azért. What? Na igen. Csá, köszönök neki. Na hát. De jó. Ezek. Ha nem vettek észre. Ha befosok. Először mutatom nekik a szövit. Ha nem tetszik nekik, akkor meg fogom ölni őket. Választhatnak. Hát tetszik nekik. Szabi. Kinyírjam őket? Ne várjatok, csak fölöltözök akkor. Legyen itt nem ulas. Ilyen ócska libicsócsa szedve. Na. Összes aranyomat kiveszem. Melyik kard van ennek? 4 optusba. Na, srácok. Egyik. Repülsz. Hol a másik? Ó. Ott a harmadik. Hallod? Ez a Steam, ez ma óelegem, hogy 20-szor megöl, és még megint szövit akar. Igaz, hogy ma megöltem 2-szer diaszedbe. Hello, Pinke. Ha megütöttem, azt meghalt. De ez aranyalmat csak kellett volna befednem. Ez nagyon ócska. Amúgy vannak pár videós haverjaim, Bolvás MC-t Masterdice. Hát, Bolvás Bence szimbólum az alma, enyém a kard. A dicé pedig az aranyrépa. Na, hát, ha tetszik majd bármelyik videóm, akkor légy szíves iratkozzatok fel. Meg ha nem is. Lehet, hogy néhány videó muncsi lesz, de hát ez van. Na nézzük. Ki az Isten? Ó, hát szevasz! Hát gyere ide! Kis geci! Elmenekülsz, te vízibuzi.
Álljál már meg! Ez hülye! Hallod, álljál már meg! Utána dobom a Kés György. Anyád! Ez van! Van még azon kívül. Is akarom. Ja. Hát. Hát baszhatod lesz, hogy megöltél, mert van még 4 szettem és 5 kardom és 10 aranyalmám STB. Amúgy engem nagyon nem szeretnek, ahogy említettem, az se. Érted? Ezek azért ugatnak velem, mert megölöm őket egy PvP szerveren. Vágod? Kedvencem a Roland. Nagyon tetszik. Kit tank. Na gyere ide, tetyű. Ó, te láma tetű. Egyik. Jaj, utána dobom a Kést, ne fussál. Ha, de ennek ez gazdag ez a gyerek, ezt csomószor ki fogom írni. Amúgy meg kéne néznem, hogy... Jaj, de cuki, tudok venni aranyalmát? Saint guy. Oda megyek a gombára? Ketté csapom őket. Dehogy? Ott fölbasz ez az ugrás, de olyan szinten. Mindig megyek, múltkor itt testem le diaszedbe. Azt hittem eltöröm a mikrofont. Pip, pip, pip. Na, várjál, Kit Ninja. Na gyerünk! Megdobálok mindenkit méregpotival. Aj, de jó, magamra ment a fele. Hülye csicskák. Nem baj, hogy fél életem van, semmi gond, mindjárt megölnek, nem baj. Kurva jó. Hopp. Na, hát akkor másik Kit Zsoldos. Hajrá, Dudu. Hát te senki házért, ki vagy te itt? Te. Hát már azt elhitte a gyerek. Anyád, mennyit van Roland. Hogy mennyit kaptam már az, hogy megöltem, ugye kinyírom. Na, kis ciróka maróka. Egyik. Na gyertek. Gyere. Azt a Jóska Pista, hogy hívnak? Ki ez? Hogy hívnak? Na, sikerült a 20-nak megölnie. Nézzük, balance tábla. Ó, melyek aranyalmáé. Hát, még szerintem 1 perc, és akkor utána majd befejezem a videót. Jaj, és amúgy amilyen videókat szeretnétek, lehet benne szerepelni, vendégként, minden héten egy vendég. És persze a vendég az iratkozzon fel. És például mondhatjátok, miért játszak hardcore, vagy bármilyen szerven írjátok le kommentba. Na, még ellátogatok a gombára. Ha ne tegyed itt a fejed, utánad megyek. Te kis senki. Alé, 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 ó. Egy csics. Itt zombi.
Ha hülye, én ezt kinyírom. Veled vagyok! Ha normális vagy! Ez hülye. Na, hát... Ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, iratkozz fel, és amit mondtam, minden hét végén lehet egy vendégszereplő, vagy 2, de mindkettő iratkozzon fel. És persze iratkozzatok fel Wolframsey csatornájára is, és Dicéjére is. A linket a leírásban láthatjátok. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!